A miniszterelnök. Ösztűz alatt. Addig lesz Bethlen a miniszterelnök, amíg az Úristen 3-ról nem emeli 4 főre a Szent Háromság tagjait. Hosszú és sokak által már végtelennek hitt miniszterelnöksége alatt számtalan támadás érte Bethlen Istvánt. Az egyik legnagyobb portkavaró eset a frankhamisítási botrány volt. Néhány arisztokrata hamis 1000 frankosokat gyártott, hogy megroppantsa azzal a francia gazdaságot, bosszút állva Trianonért. Máig tisztázatlan, hogy a miniszterelnök tudott-e a korán kudarcba fulladt akcióról, és ha igen, akkor pártolta-e. De Csehszlovákia, Franciaország, a szociáldemokraták és a Károlyi-féle emigráció nemzetközi ösztüzet zúdított rá. A hazai közvélemény többsége úgy értékelte, hogy ha benne is volt, akkor nemes célért cselekedett. A botrányt végül elsimították, az angol-olasz tengely nem hagyta, hogy külső erők elmozdítsák a helyéről Bethlent. Hasonló helyzetet szült, amikor a miniszterelnök Mussolinivel megállapodott, hogy a világháborúban Itáliában maradt honvédségi fegyvereket mezőgazdasági gépalkatrészeknek álcázva Magyarországra szállítják. Trianonban ugyanis a haderőfejlesztést is korlátozták. Ugyan az osztrák vámosok lebuktatták a szállítmányt, az újabb botrány idővel elcsendesedett, és a fegyverek hazatérhettek. Komoly vitákat váltott ki a korban a zsidó kérdés. Mivel a gyűlölt tanácsköztársaságot vezető kommunista testületekben nagy arányban voltak zsidó származásúak, felerősödtek azok a hangok, amelyek korlátozni kívánták a zsidóságot. Így született meg Teleki kormányzása alatt a Numerus Clausus nevet viselő törvény, amelynek értelmében az egyetemekre minden népfajt az országon belüli arányaiknak megfelelő mértékben terveztek felvenni. Az intézkedés kimondva, kimondatlanul a zsidók értelmiségi pályákon való visszaszorítása érdekében került bevezetésre. Sokan úgy érezték, hogy az egyes szakmákban akár 30-60%-ban jelenlévő zsidóság helyett a keresztény középosztálynak kellene érvényre jutnia. Megjegyzendő, hogy a törvény közel sem volt egyedülálló, többek között a Harvardtól kezdve egy sor amerikai egyetemre csak korlátozott számban vettek fel zsidókat és más bevándorlókat, feketék pedig egyáltalán nem nyerhettek felvételt. Minden esetre Bethlen miniszterelnöksége idején több évig érvényben maradt a törvény. Legalább annyi támadás érte ezért, mint 1928-ban, amikor hatályon kívül helyezte. Ugyan egyetértett a keresztény középosztály helyzetbe hozásával, a zsidók gazdasági szerepét nélkülözhetetlennek tartotta, és a jogegyenlőség megvonásával sem értett egyet. A 30-as évek végén is elítélte az antiszemita rendelkezéseket, jelképesen a második zsidó törvény megszavazása napján mondott le képviselői mandátumáról, és egyike volt azoknak, akik felszólították Horthyt 1944-ben, hogy állítsa le a budapesti zsidóság deportálását. Bethlen kormányzásának végül a hazánkba is begyűrűző gazdasági világválság vetett véget. A miniszterelnök gyakorlatilag tehetetlen volt, hiszen nemzetközi jelenséggel állt szemben. Ugyan a franciáktól felvett hitel valamelyest enyhítést jelentett, rövid időn belül képtelenség lett volna kilábalni a válságból. Az elégedetlenség óriásira nőtt. Tömegtüntetések, sztrájkok kezdődtek, a kisgazdák kiváltak a kormánypártból, a sokáig hallgatásba burkolódzó Gömbös Gyula pedig nyíltan kritizálni kezdte. Horthy hosszú évek után aktivizálódott a napi politikában, amit jó kapcsolatuk miatt Bethlen bizalmatlanságnak vett. Roppant nehéz helyzetbe került, és meg annyi fájdalmas döntést kellett volna még meghoznia. Mindezeken túl 10 éves miniszterelnöksége igencsak megviselte egészségi állapotát. Napi 2 morfium injekcióval maradt talpon már a végén, rettenetesen kimerült. Egy berlini orvosprofesszor el is tiltotta a munkától. Mégis meglepte a hazai és a nemzetközi közvéleményt, amikor Bethlen István 1931. augusztusában lemondott a miniszterelnökségről. Döntését azonban átmenetinek tartotta. Egy ideig a Sándor palotából se költözött ki.